Biztos vagyok benne, hogy Herodes szemmel tartja a határait. Tudnia kell, hogy itt vagyunk. El kell mondanom neki, amit Boldizsár is mondott, hogy azt a csillagot követem, vezessen bárhová. De mit találunk majd? A számításaim azt mutatták, hogy születik egy új isteni teremtmény, egy új csillag. A helyet és az időt is meg tudtam határozni. Ezért döntöttem úgy, hogy útra kelek és kiderítem, mi az. Ó, hát te nem tudtad. Azt tudtam, hogy csak csoda lehet. A csillagok szoros összefüggést mutatnak az emberi sorsokkal. Egy csillag megjelenése óriási dolog, aminek mindig megvan a földi megfelelője is. A világ mindenségben valami hatalmas, felfoghatatlan csoda készülődik. A te csillagod, Boldizsár öcsém, valóban csodát jelez. Az isteni Zoroaster szerint az eljövendő próféta távoli földön születik majd, és igazsága először csak a saját népéhez szól majd. De csak egy igazság van, és csak egy Isten. A többi hamis, vagy az ő része, és Izrael népe tudja ezt. Sok bölcsük vár, közel járt az igazsághoz. És az ő írásaik megerősítik a számításaimat. Hamarosan új király születik. Ki a jászolt színával, és tedd bele, hogy ne fájtson. Addig én ellátom a fejességedet. Van egy kis vizetek? Semmi keresni valótok. Menjetek innen, nem halljátok? Menjetek, menjetek! Nem látjátok! Ez a szegény asszony éppen rossz szült. Ezért jöttünk, mert hallottuk a hírt. Hallottátok? Kitől? Odakint voltunk, a mezőn. Aztán odajött egy férfi, a semmiből, egy angyal. Pásztorok, mondta. Izrael népe szétszélet nyáj, amelynek jó pásztor. Aztán azt mondta, ma éjjel megszületett a pásztor. Hozzátok jött el, a szegényekhez. Ezért jöttetek el ide? Igen. Azt mondta a férfi, hogy ma Dávid városában megszületett a megváltó. Értetek. Dicsőség a magasságban Istennek, mondta. És békesség a földön a jó akaratú embereknek. Gyertek!